Sziasztok, én Habbar vagyok. Hello mindenkinek, én meg Csokil vagyok, és hát ez a jogkásztos olimpia pálya. Dam da dam dam da dam dam da dam dam da Jó. dam. Na akkor szerintem kezdjük is el, és menjünk az első feladathoz, Kikre? vagyis a pig ridinghoz. Te meg hova lettél? Ja. Ja, jó. Akkor öld meg a csirkét. Addig én oda megyek a malachoz. Jól néz ki a map. Meg kéne gyújtani az olimpiai rangot. Lehet. Én? De nem, te azon mész fel, én meg ezen. Ja, jó, mindegy. Én? Jaj. De ne, egyszerre. És meg... Na és akkor gyújts te. Nem, gyújts te, mert én meg felveszem. Rendben. Akkor... Tada! Tada! Hé! Ezzel meg mi van? Fail. Mindegy. Kicsit fail, de szerintem ezek a dolgok, amik ezt lehetővé tették, azok csak 1.7-ben voltak elérhetők. Na mindegy, akkor szerintem menjünk is a pig ridinghoz. Hú! Kicsit laggol. Fel a géped. Vagy csak nagy a map. Jó, hát szerintem szedjünk itt összegyed a kaját. Nem tudom, hogy... Jó, te nyomkod, én összeszedem. Nézd bele! Jó van, problém. Jó, akkor én kivettem 64-et. Szintén. És Pig riding. már egyet meg is kiszakadt a malac! Trollok. Dobog leszedőz. De én vagyok a... Mindegy, akkor én leszek most a kék. Jó, de spawnoljál már, malac. Mindent egyes egy time day. És akkor lelököm a malacot, vagy ez hogy van? Hát rá kéne állnia. De nekem egyelőre még malac se jött. Nekem jött csak. Fú, te kicsit laggolok. Ó, itt egy malac. Jött. Aha, várj. Kinyitom neked az ajtót, meg magamnak is. Én már kinyitottam magamnak. De van hozzá kar, mindegy. Na, es le malac. Te. Úristen, nálam 2 van. Akkor egyet letolok. És bezárom. Jaj. Hé, elfut a malacom! Akkor is elkaplak. Jó, hát ez egy kicsit fail. Jó, mindegy. Ujjam, Szerintem ezt már megnyerem, mert a malac őrülten fut a cél felé. de rajta kell lenned. Rajta vagyok. Nem áll. Beleugrott a célba. Nem. De. Csalikoz. Szerintem nyertem. Szerintem dögölj meg. Szerintem meg a malacom csalt. Szerintem nem nyertél. De csak úgy lazán végigjössz. Na igen, ez a láng is vágos. Akkor mi jöjjön most? Legyen szerintem ez a dodgy vagy micsoda. Menjünk körbe? Hát így gondoltam, hogy akkor
az a Figurite, aztán Dodge-it, aztán, jaj, aztán Jó. Swim, aztán Jó, akkor Kaja, jöjjön ez a nem tudom mi. Szerintem ez pisztonos lesz. szerintem is. Jó, itt vagy. Fú, de... Jaj, ezt ismerem, az nagyon jó. ETF. Lezuhantunk, vagy what? Aha, nekem kissé belagolt itt a zuhanásnál. Itt egy trollface. Vagy... Trollface! Tényleg. Imádós troll. Na akkor te mész a... Merre mész? Nem tudom. Én vagyok a kék, ugye? Wow! Na gyere, mármint menj a pirosba. De hogy... Én most a kékben vagyok. De én vagyok a kékben. Jó, akkor most mit kell Nem, te csinálni? vagy a pirosban most. Most akkor mit kell csinálni? Az, hogy nyomkodni kell a gombokat, és aki beleesik a vízbe, Milyen az gombok? vesz. Itt vannak fölül gombok. Hol? Én nem lát... nincsenek. Nem áll. De, tényleg nincsenek. Na, Jönnek mindegy. majd a kommentek, hogy ő habervak vagy. De... Nálam akkor sincsenek. Hát nálam meg... Hogy hívják, Polypox spawnoltak. Na cseréljünk. Minden tényleg hiányzik a gomb. Na, itt van. Te Ace Combine. Akkor visszacsere. Bár maradj ott, mondd az, hogy hol van. Próbálok futni szaladni, de nem enged. Na, enged. Hol van? Itt van. Hol? Itt. Miért tényleg? Hogy ide kell jönni? Jó, Na. értem! És ha megnyomod a gombot, akkor jön egy ilyen hullám, ami belöp téged. És... Hát most játsszuk úgy, hogy 3-szor, aki beleesik, az veszít. Na és akkor kezdhetjük is csak. Sprintelek. Itt vagyok, és kezdhetjük. Akkor... Hey! Jó, egy megvolt. De ne őrülten nyomkod már! Hé, állj már meg! Várj, megölöm ezeket a polipokat. Trollok. Jó, na akkor ez számít egynek. Jó, igen. Mehet? Személység, hogyha begévézek magamnak egy adag respawn repeater-t. Egy 0 van és 1-0 van. Oda, és hát akkor a szünet után, már most elkezdjük, csak egy a lényeg, hogy ha be ne nyomkodd a gombokat veszettül. De akkor már miért tanulna a játéknak? Mert én is tudok. Jó, akkor egy-egy. Wow! 2-1. Oda. Jó, 2-2. Na, ki fog nyerni? Nyertem! Utálok. Jó. Na jó, akkor szerintem ezt mondhatjuk, hogy ezt is én nyertem. Ezt jól megmondtam. Na, akkor menjünk a következő úgymond feladathoz szerintem. Hogy megyünk felé.
Hát itt van a Lift Up, csak ez a, hogy hívják, mi az? Ez egy plugin kell. Szóval akkor sétálhatunk föl. Mert sétálhatok, mert fönn vagy. Jaj, ez a bagos, nem jó. Mi nem jó? Nem arra kell jönni. Ja, szóval mondhatjuk, hogy akkor... Ugye mert pluginok nincsenek, mert ez csak egy alternatív szerver, szóval hogy jutunk föl? Na, hát a kamerát tudom. Nekem van egy ötletem. Vágod, mire gondolok? Nem, én felrepülök Game Mode 1-jel. Ja, bocs, mert kameramod, de egy. Nekem nem engedi. Persze, mert nekem is konzolból kell, hogy átállítsam neked pillanat. Nem kell, kösz, már meghalok. Ja, azt... Jó, mindegy. Már nem kell, kösz, meghaltam. Na, szóval akkor... Most jön a hajóverseny, vagyis kajak. Csak szedek még egy kis susit. Na gyere! Itt vagy? Megyek. És ezt hol kell kezdeni? Gondolom itt a nyílt hiára. Ja, bocs. Nem tudtam. Aha. Na, akkor szerintem repüljünk föl. Kösz. Akkor nekem beállítanád? Vagy tanuljak meg repülni egy varázslatos csirkétől. Utóbbi. Oké. Bár itt mi van? Itt is van valami. Jó, akkor visszaállíthatod. Hű basszus. Bár meg ne. Jó, most visszaállíthatod. Várjunk csak, és most. Na, itt a hajó. Ja, hogy erre kell jönni. Tessék, adok neked egyet, ott van. Már kaptam, már vettem ki. Ja? Jó. Akkor... Hát én kicsi laggolok. Ja. Akkor szerint én vagyok a kék. Mert hát lehet. Már irányba kell állítani a hajót. Hopp, ne. Ez itt nem varázsol nekem. Köszönöm szépen, szétettem a magot. 3, 1. Várj, ne, meg ne. Jó, mehet. Go! Persze, az enyém szétjött. Amúgy... Látod azt a szobrot? Milyen szobrot? Hogy mi akar az ott lenni, az a fekete. Az egy Enderman? Nekem kissé másabb a pálya, mint... akadály! Hát nekem szétjönnek a hajóim. Úgy látsz, én nyerek. Amúgy jó lett ez a map, szerintem. Aha, szintén. Te szíves.